Az Olon-X kezelés általában nem egy első lépés a pácienseink életében. Legtöbbször egy hosszabb folyamat végén merül fel lehetőségként ez az opció. Sokan már évek óta küzdenek folyamatosan romló fogazattal. Több gyökérkezelésen, pótláson, hídon, esetleg részleges kivehető fogsoron vannak túl. Volt, amit sikerült megmenteni, volt, amit nem. Idővel azonban eljutnak oda, hogy a meglévő fogak már nem biztosítanak stabil alapot. Gyakori az is, hogy a páciens még rendelkezik saját fogakkal, de azok állapota már erősen kompromittált. Mozgó fogak, előrehaladott fogénybetegség, ismétlődő gyulladások, és ilyenkor felmerül a kérdés, érdemes-e tovább próbálkozni egyenkénti megoldásokkal? Vagy célszerűbb egy átfogó stabil rendszert kialakítani? Ha szeretnéd tudni, hogy az ön esetében valóban megfelelő megoldás lehet-e az Olon-X kezelés, egy személyes konzultáció során részletesen megvizsgáljuk az állapotát, átbeszéljük a lehetőségeket, és elkészítjük a személyre szabott kezelési tervet.